Nightmare! Cookie mold. Spooky hallway. Valaki emlékszik, hogy mi volt a danger level amúgy? D talán? Az, Ez nagyon ijesztő, hogy flashlight nélkül a konkrét darknessben közlekedni. Have you found something serious? Mi a faszom volt? Ó, kulcs. Itt, várja, ajtó. Valami próbál átbaszni az ajtót. Kurva anyádat, Zsolci! Tényleg. Hello! Hello! Túret. Azt hallottam. Jó napot kívánok! Do you have a moment to talk about our Lord and Savior Jesus Christ? Okay. Are you sure? Mi a faszom volt az, bazd meg? Aki Geci rumba! halott. Vigyázz, Túret. Betty halott. Nincs folkiuk, mert Betit meg van dögölve. Fassa. Valami megy felétek, Beti. Az, igen. Mindjárt beérek egyébként. Ja, te még benn se vagy? Nem, mert háromszor lecsúsztam, baszki. Nekik van volkiuk? Vigyázz, Túret. Betty halott. Nincs volkiuk, mert Petit meg van dögölve. Fassa. Miben halt meg? Felrobbant. Felrobbant. Ez egy landmine roomba volt? Úgy néz ki. Maybe. Na, nem megyünk, vagy... De. Na jó, Le mindegy, kéne elrakom ezt, szállni. jól van. Pillanatra mások egy most. Van egy rossz hírem. Igen. Ja, én követtem. Nincs. Itt nincs. Jó, mindegy, nem ezen múlik, úgyis kapjuk a dolgot nagyében. Ne. Au. Jesus fuck, what did you buy? Why did you buy this? Hol van Peti? Jó. Hol van Peti? Nem tudom. Miért van egy érzésem, hogy meghalt? Peti. Meghalt. Peti. Peti meghalt. There is no fucking way. Hogy? Csengő. Nincs ez az Isten. Ezt hallottuk volna. Ezt hallottuk volna. Ne! You motherfucker! Mennék arra, mert talán az egy spider lair ott, ami ott van. Valami van egy ajtó mögött ott
Itt apparatus. Én nem ugrálok át, én itt maradok, akkor faszom. Meghalok a gecibe, ha átugrok. Őszintén szólva az az egy opciótok van. De ki tudom kapcsolni a türetet, ha gondoljátok. Jókor mondod amúgy. Le van kapcsolva. Igen, ez egy, hogy hívják? De mi van, basz meg? Elraktam, ott van. Valami van egy ajtó mögött ott, szóval arra ne menjetek. Itt abban a szobában apparatus. Én nem ugrálok át, én itt maradok akkor faszomba. Meghalok a gecibe, ha átugrok ott. Őszintén szólva az az egy opciótok van. De ki tudom kapcsolni a türetet, ha gondoljátok. Jókor mondod amúgy. Le van kapcsolva. Turet Valami az ajtó. Igen, ez egy, hogy hívják? Spider. Úgy néz ki, csak egy időre tudom kikapcsolni. Ott van. Valami van egy ajtó mögött ott, szóval arra ne menjetek. Itt abban a szobában van loot. Apparatus. Ja, akkor semmi. Én nem ugrálok át, én itt maradok, akkor faszom. Meghalok a gecibe, ha átugrok ott. Őszintén szólva az az egy opciótok van. De ki tudom kapcsolni a türetet, ha gondoljátok. Jókor mondod amúgy. Le van kapcsolva. De vigyázz, valami az ajtó mögött. Igen, ez egy, hogy hívják? Spiderler? Úgy néz ki, csak egy időre tudom kikapcsolni. De pont felétek néz, vigyázzon! Menj! I would rather not go there then.